Üdvözöllek! Képzeld el, hogy a házad tetején lévő napelemek nem csak napközben látják el árammal az otthonod, hanem este is, amikor már rég lement a nap. Hogy amit napközben megtermelsz, de nem használsz el, azt nem kell hát apró pénzért beadnod a közösbe? Pontosan, hanem elrakhatod későbbre. Na, ezt az energiafüggetlenséget célozza egy új állami program, aminek a hivatalos, elég sűrű pályázati felhívását küldted át nekünk. Igen, ez az otthoni energiatároló program. A feladatunk most az, hogy ezt a paragrafusokkal teli dokumentumot közösen kibogozzuk. Lefordítsuk a lényegre. Megnézzük, ki kaphat pénzt, mire, mennyit. És persze, hogy mik azok az apróbetűs részek, amiken el lehet csúszni. Mielőtt belevágunk, talán érdemes tisztázni, hogy miért is van erre pont most szükség. A kulcsszó a szaldós elszámolás. A régi szép idők. Pontosan. Sokan úgy ismerték, mint egy ingyenes, virtuális akkumulátort. Amit nyáron betápláltál a hálózatba, azt télen gyakorlatilag visszakaptad. Ennek a rendszernek viszont vége. Vagy a legtöbbeknek hamarosan vége lesz. Vagyis a játékszobályok megváltoztak. Most már, ha visszatáplálsz, sokkal kevesebbet kapsz érte, mint amennyiért vásárolod az áramot. Így van. És hirtelen pénzügyi szükségszerűség lett, hogy a saját energiádat magadnak tárold el. Na, és pont itt jön képbe ez a program. Ki áll mögötte, és mekkora a kassa? A programot az Energiaügyi Minisztérium hirdette meg, a lebonyolításért pedig a Nemzeti Energetikai Ügynökség ZRT felel. A pályázatban ők a támogató. És a pénz? A teljes keretösszeg 100 milliárd forint, ami elsőre hatalmasnak hangzik, és az egész ország területén elérhető. Rendben, akkor beszéljünk a számokról, mert ez az a rész, amire mindenki kíváncsi. A 100 milliárd egy szép címlapra való szám, de mit jelent ez rád nézve? Ha pálázol, mennyi pénzt ütheti a markodat? És itt jön a legjobb hír. A támogatás formája visszanemtérítendő. Oké, ez a legfontosabb. A mértéke pedig a beruházásod elszámolható költségének 100%-a, de van egy felső korlát. Ez 2.500.000 forint. Várjunk csak, ezt pontosítsuk. Tehát ha a teljes projekt mindennel együtt mondjuk 3 millió forintba kerül. Igen. Akkor a program áll 2,5 milliót, a maradék félmilliót pedig neked kell zsebből kifizetned? Pontosan. Ezt hívja a pályázat saját hozzájárulásnak, vagyis önerőnek. A pályázatkor nyilatkoznod is kell arról, hogy ez az összeg a rendelkezésedre áll. Világos. És mire lehet ezt a pénzt elkölteni? Nyilván az akkumulátorra, de vannak más rejtett költségek, amiket szintén fedez. Gondolok itt a papírmunkára, tervezésre. Ez egy kulcskérdés. A központi, kötelező elem persze a villamos energiatároló. De a jó hír az, hogy a program ennél nagyvonalúbb. Ezt jó hallani. Elszámolható a napelempanel, az inverter, a tartószerkezet persze, csak ha teljesen új rendszert építesz. De emellett a munkadíj, a tervezés, az engedélyeztetés. Tényleg. Sőt, még a pályázati adminisztráció költsége is. A dokumentum még a mérőhely szabványosítását vagy egy kisebb, legfeljebb 3x20 amperes fázisbővítést is megemlíti. Hű, ez elég átfogónak tűnik. A dokumentum alapján 2 főúton lehet elindulni. Az egyik, ha a nulláról kezdesz, a másik, ha már van rendszered. Így van. A pályázat 2 célterületet határoz meg. Az első azoknak szól, akiknek még semmilyen napelemes rendszerük nincs. A teljesen kezdőknek. Igen. Ők egy teljesen új, háztartási méretű kiserőművet telepíthetnek, ami már az elejétől fogva tartalmazza az energiatárolót is. És a második célterület? Az pedig azoknak szól, akiknek már van napelemes rendszerük. Ők a meglévőt egészíthetik ki egy tárolóegységgel. Aha. Itt gyakran szükség van a régi inverter cseréjére is, egy modern, hibrid inverterre, ami már képes kommunikálni az akkumulátorral. És itt van egy nagyon fontos korlátozás, ami nekem szemet szúrt. Ha már van rendszered, akkor a támogatásból nem vehetsz több napelemet. Pontosan. Tehát a meglévő kapacitást nem bővítheted. Ez szinte olyan, mintha a program azt üzenné, a meglévő termelésed elég, csak gazdálkodj vele okosabban. Jól értelmezem? Tökéletesen. Ez egy komoly szakpolitikai irányváltást jelez. A hangsúly már nem a termelés további, ész nélküli növelésén van. Ami délben csak terheli a hálózatot. Abszolút. A cél a megtermelt energia helyben tartása, az önfogyasztás maximalizálása. Nem akarnak még több áramot, ami délben elárasztja a hálózatot.
Azt akarják, hogy a háztartások nyeljek el a saját csúcstermelésüket. Értem, tehát a cél a hálózat stabilizálása. Logikus. De térjünk át a legfontosabb részre, a játékszabályokra. Ki pályázhat, és ki az, aki már az elején kiesik a rostán? Hát, a jogosultak köre viszonylag egyszerű. Nagykorú, magyar adóazonosító jellel rendelkező magánszemélyek pályázhatnak. Oké. Fontos, hogy a beruházással érintett ingatlanban legyen az állandó lakóhelyük, és legalább résztulajdonnal vagy haszonélvezeti joggal kell rendelkezniük. Na és akkor jöjjön a fekete leves, a kizáró okok. Itt rejlenek az igazi aknák. Ki az, akinek felesleges is elkezdenie a pályázatot? A lista elég hosszú, de van egy pont, ami valószínűleg a legtöbb embert fogja érinteni. És a legtöbb kérdést veti fel, gondolom. Igen. Ez pedig az, hogy a beruházással érintett ingatlanban nem folyhat semmilyen gazdasági tevékenység. Várjunk, ez mit jelent a gyakorlatban? A dokumentum említ olyat, hogy nem lehet ott asztalos műhely, vagy nem foglalkozhatsz méhészkedéssel, ez utóbbi elég specifikus. Igen, az. De mi van azzal, aki home office-ban dolgozik alkalmazottként, vagy aki néha elad dolgokat az interneten? Hol a határ? Ez egy óriási csapdának tűnik. Az is. És a dokumentum nagyon szigorúnak tűnik ebben. Az alapelv az, hogy ha az adott címre bármilyen bevétel keletkezik, az kizáró ok. Bármilyen? Gyakorlatilag igen. A klasszikus home office, ahol te egy cég alkalmazottja vagy, az általában rendben van. Mivel a munkáltató címa a hivatalos üzleti cím. Világos. De ha te egyéni vállalkozóként a saját lakcímedről számlázol, vagy egy kis webshopot üzemeltetsz a garázsból, akkor szinte biztosan kizárnak. Ez a legelső dolog, amit mindenkinek tisztáznia kell. Tehát a lényeg, hogy a program kőkeményen a tisztán lakossági felhasználást célozza. Vannak még más kizáró okok. Igen. Kizáró ok, ha az ingatlan egy 6 lakásosnál nagyobb társasházban van. Oké. És az is ki van zárva, aki a Napenergia Plus programban már kapott támogatást tárolóra. Nem lehet duplázni. Rendben. Tegyük fel, hogy átjutottál ezen az aknamezőn, jogosult vagy. Lépjünk a hardwarehez. Ha zöld utat kapsz, mit kell pontosan telepítened? Igen. Vannak konkrét műszaki elvárások, és meglehetősen specifikusak. Először is a rendszernek hálózatra kapcsolt üzemmódban kell működnie. A szigetüzem, vagyis a hálózatról való teljes leválás nem támogatható. Ez érdekes. Tehát a teljes függetlenség nem cél. Miért ragaszkodhatnak ennyire a hálózati kapcsolathoz? Ez szinte biztosan a hálózat stabilitásáról szól. A szolgáltató ezekre az akkumulátorokra potenciális eszközként tekint, amik a jövőben támogathatják is a hálózatot. Nem pedig szigetként, amik leválnak róla. Pontosan. Ezzel biztosítják, hogy minden termelő az országos energia ökoszisztéma része maradjon. Logikus. Milyen egyéb műszaki paraméterek vannak? Új rendszereknél az inverter teljesítménye maximum 5 kWh lehet, a napelemek összteljesítménye pedig ennek legfeljebb 120%-a, tehát maximum 6 kW-peak. És a tároló? A tároló kapacitására is van egy fontos előírás. A névleges kapacitásának minimum 10 kWh-nak kell lennie. A 10 kWh az sok vagy kevés? Mit jelent ez egy átlagos háztartásnak? Ez egy elég tisztességes méret. Egy átlagos háztartás napi fogyasztása valahol 10-15 kWh körül van. Ez azt jelenti, hogy egy ilyen akkumulátorral egy teljes éjszakát, sőt, akár egy borúsabb napot is, át lehet vészelni anélkül, hogy a hálózatból vételeznél energiát. Ez azt jelzi, hogy a program komolyan gondolja az önellátás növelését. A forrásanyagban van még egy érdekes műszaki részlet. A tárolót az egyenáramú, vagyis a DC oldalon kell csatlakoztatni. Ezt fejtsd ki nekünk, mintha egy 5 évesnek magyaráznád. Persze. Képzeld el úgy, hogy a napelemeid egyenáramot, DC-t termelnek. A gépeid viszont váltakozó áramot, AC-t használnak. Az aksit pedig DC-t tárol. Oké, eddig tiszta. A DC oldali csatlakozás azt jelenti, hogy a napelemből jövő energia egyenesen a saját anyanyelvén DC formában megy az akkumulátorba, átalakítás nélkül. Aha. Csak akkor alakul át AC-re, amikor a házadnak épp szüksége van rá. Ezzel megspórolsz egy felesleges átalakítási lépést, olyan, mintha elkerülnél egy pénzváltási díjat. Kevesebb energia vészel. Ez egy remek analógia, tehát ez egy hatékonysági előírás. Oké, tegyük fel, megfelelek minden feltételnek és belevágnék. Vezess végig a folyamaton? Rendben. Ez egy több lépcsős, de teljes egészében elektronikus folyamat.
Az első lépés a pályázati szakasz, itt online kitöltesz egy adatlapot. Az alapvető adatokkal. Pontosan. Ezt a támogató formai szempontból ellenőrzi, és ha minden rendben, kapsz egy előzetes pozitív döntést. És gondolom, az igazi munka csak ekkor kezdődik? Így van. Ez követi az igazolási szakasz. Itt kell feltölteni az összes dokumentumot, jogosultság, tulajdonviszonyok, műszaki tartalom. És a legfontosabb? A legfontosabb, hogy ekkor már rendelkezned kell egy aláírt vállalkozási szerződéssel, egy regisztrált kivitelezővel. Tehát nem bízhatom meg a sarki villanyszerelőt, akit régóta ismerek? Sajnos nem. A kivitelezőnek kötelezően szerepelnie kell a támogató által jóváhagyott hivatalos listán. Ez egyfajta garancia. Oké. Csak miután ezeket a dokumentumokat is feltöltötted és elfogadták, kapod készhez a támogatói okiratot. A pályázat is azt javasolja, hogy a fizikai munkát csak ennek birtokában kezd el. És ha megvan az okirat, mennyi időn van a megvalósításra? A támogatói okirat hatályba lépésétől számítva 24 hónap, azaz 2 év áll rendelkezésre. Az egy kényelmes időkeretnek tűnik. Igen, az. Rendben. Foglaljuk össze a legfontosabbakat. Adott egy 100 milliárd forintos keret, amiből háztartásonként akár 2,5 millió forint vissza nem térítendő támogatást kaphatsz. Vagy egy új akkumulátoros, napelemes rendszerre, vagy a meglévő rendszered okosítására. A legfontosabb, amire figyelned kell, a kizáró okok listája. Különösen az ingatlanban végzett bármilyen gazdasági tevékenység. Ezt nagyon alaposan ellenőrizd, mielőtt belevágsz. A folyamat teljesen online zajlik, a kulcs pedig egy megbízható a hivatalos listán szereplő kivitelező. Így van. Átrágtuk magunkat a program hogyanján. A végső gondolat, amit érdemes mérlegelned, a miért a te saját helyzetedben. Most, hogy a szaldós elszámolás korszaka leáldozóban van, vajon egy ekkora állami segítséggel megvalósított akkumulátoros beruházás a legjobb hosszútávú stratégia az otthonod energiaellátásának jövőjét illetően? Ezt a döntést neked kell meghoznod.